ugyanaz az út, csak kicsit nehezebb. Mert ide oda. Basz meg, ez Alex. Oda megyünk és kiverjük belőle a 60 mérkánkat. Valami Amerika még, most is ugyanúgy vár. Timi! Itt minden a tiéd, Ott megy! csak vedd el. A rohadék! Justin, milyen? Van egy ajánlat. Csináljátok meg a darabot otthon. A Broadway legnagyobb bukását. 2 hét alatt oda kellett. Felmarkoljuk a 20 mérkát és kint vagyunk a szarból. Akkor próbál. Van egy magyar mafiózó. Valami Bala. Azért Bala, mert övé a fél Balaton. Ő Vivi, a lányom. Kell neki egy szerep. Na, egy pillanat. Én vagyok a rendező, és nem adok szerepet. Isten hozott. Tudsz énekelni? Valami Amerika még, Azt hiszed, egy szál virággal minden el van intézve. itt minden a tiéd. Azt ki? Miért? Ha még egyszer a lányomhoz kinyírom. Azért egy pasinak az is feltűnik, ha valakinek van agya, nem? Persze, ha mellettbe injekciózod. Minden a tiéd, csak vedd el. Kurva anyátokat! Ennek a dalnak meg kell szólalnia. A bukásomat akarom, Alex. A bukást, amit megígértél. Valami Amerika vár.